Sziasztok! A mai videóban ezt fogom elfogyasztani. Habanero Lime-os buldak. A tészta már puhul. Ezt fogjuk rátenni. Az egyik szósz, a másik meg ilyen fűszerkeverék. Na, kész a tészta. És akkor rátesszük a dolgokat. Na, ez jó, de hülye vagyok itt az olló. Baj. Egy kis csípős szózucska. Vinni. Szívemnek már itt dolgozik a kis belébe. Ő is eszi közben a saját maga tésztáját. Na. És akkor meghintjük ezzel is. És akkor most villával gyorsan összekeverem, mert ez így egyszerű. És akkor majd pálcikával fogom elfogyasztani. Jó alaposan itt el kell oszlatni ezt az egy velegen. Mindenhol kerüljön, aztán egy nagyobb gombóc beszaladjon egybe, azt rosszul legyek. Na. Így néz ki amúgy. Szerintem így a szokásos, mert mindegyik ilyen tészta, amúgy ilyen. Ó, basszus, itt mellé is, mert... Bocs, meg a papír törlött, ide dobod? Nem. Ezt kelleni fog. Ne ide a izé közé, bedobod a izé közepén. Jó, bocsánat. Jó, ezt ide így lerakjuk. Szépen. Bocs, itt a villa, még ezt odaadom. Na, meg is van. Hát akkor jó étvágyat. Na, nézzük, hogy ez mennyire lesz gilok. Csípés. Jó, ez is. Csíp. Dolgozik a cucc. Komoly. Csípik. Ezt nem tudom szépen enni, úgyhogy... Na már csugló. Csuglató. Habanero dolgozik. Habanero nyomja. De finom. Azt mondja, de fincsi. Már éhes voltam. Amúgy attól, ettől függetlenül, amit tettem, az a, nem is, a kétszer csípős. Az szerintem erősebb volt. Csak habanero. De ez érdekes, csuklat. Mert ez inkább ilyen, nem is az, hogy egy csíp, vagy nem tudom. Habanero az erős, az egy csuklasz. Az erőstől csuklasz, a csípőstől sírsz. Nem tudom. Mert a másik az szerintem durvább volt. A kétszer csípős.
Nem. Na, kurva finom. Érsz egy kóstolót, megint dolcsit. Igen, biztos? Jó az. Adok egy kis tányért. Na, inkább elég egy villával, szerintem. Annyi bőven elég neked. Nem, ez olyan. Ez borzasztán erős. Mi? Nagyon erős. Ilyen. Hogy bírod ezt megenni? Finom, nagyon. Hogy bírod ezt megenni? Hányszor a csípőt? Ez sem ennyi szel, az csak bánt. Hát reméljük, hogy a luximat megkíméli. Bár engem nem szokott annyira alulról se kínozni ez. Iszonyat ez a mi? Iszonyat, hiába hittem egy pohár limonádét, én mindig értem. Nem bírsz vele? Nem. Ez habanero lime. Dolcsi, ehhez még innom se kellett. Úgyhogy annyira nem. Jó, gyerek, aki nem bírja az erőset, sőt, még aki bírja, az is gondolja át, mert az más, hogy én elvetemült állat vagyok. De ezt elmondtam a másik videóban, hogy keresztanyám is bírja, meg szereti az erőset, de ezek a tészták meg sanyargatják őt is. Úgyhogy... Kim Jong érezteti a szeretetet. No. Jaj. Most kezd elmúlni. Ideig sajgott a szám. Sajog? Aha. No. Kacog. Ennyi volt. Szerintem ez lájtosabb volt, mint a kétszer csípős. Nem lájtos, lájmos. Mondom, lájtosabb. Lájmos. Lájtosabb, lájmos. Igen. Tehát erre itt van pedig az ásványvíz, nem is kellett innom. Úgyhogy finom volt, csípős volt, az biztos. De a kétszer csípős az durvább. Itt van, kóstold meg ezt is. Ezt is megkóstoljam. Ez melyik? Ez a rózsaszín. Ja, de ez a sima rózsaszín. A sajtos ráda. Finom ez is. Mutasd, ez, de ez nem olyan erős nyilván. A csomagolás mindjárt hozzá. De látom, ha nem találkoztatok? Nem. Na, úgyhogy ennyi. Még ezt megmutatjuk nektek. Te szerelmes leszel. Igen. Hát ez ilyen. Bár a tésztákat jobban szeretem, tehát ami nem ilyen leves, hanem... De ez ez volt. Na, gyerekek, köszönöm, hogy megnéztétek. Hogyha van valakinek valami ötlete, hogy mit egyek meg, kóstoljak meg, akkor írjátok meg. Na, puszi nektek, sziasztok!